Itt vagyunk a Delia projekt egyik magyarországi pilot helyszínén, a Bodrog folyón. Ezen a folyón a PET-kupa Egyesület, mint a Delia projekt partnere mutatja be a műanyag szennyezés ellen kifejlesztett jó gyakorlatait, amik ugye a projekt keretein belül replikálhatóvá is válnak. Ezeket a jó gyakorlatokat mi 3 csoportba foglaltuk össze, ezek mind itt a folyón megfigyelhetőek. Az első az a kutatás, az adatok felvételi, ami azt jelenti, hogy felmérjük, hogy hol található szennyezett terület a folyón, és hol áll meg a hulladék. Ennek 2 módszertana van, egyik egy közösségi tudományon alapul, ami azt jelenti, hogy bevonjuk a önkénteseket, csapatokat, helyi segítőket, hogy a folyók árterét mérjék föl. Ezt amúgy mi a projekt keretein belül itt a Bodrogon is idén március elején megcsináltuk, ami nagyban segíti azt, hogy tudjuk, hol vannak a hulladékok. A második módszertan pedig a technológiát is segítségül hívjuk. Ennek egyik példája az úgynevezett GPS palack, ami segít azt megismerni, hogy a folyón hogy mozog a hulladékáradat és hol áll meg, hol rakódik ki. A Delia projekt keretében vagyunk Olaszliszka és Szegi között, ahol 10 darab GPS palackot fogunk elengedni, és megnézzük, hogy mi történik vele. Nincsen se áradás, se túl alacsony víz, tehát próbáljuk azt a 0 pontot megtalálni a folyón, azt a szintet, amelyiken validálni tudjuk azt, hogy ha nincsen semmi extra dolog, akkor hogyan viselkedik a folyó, és mi történik a GPS jeladókkal. Ott! Palackot. És a 14-es. A második pillére a PET-kupa jó gyakorlatnak az a beavatkozás, azaz a szennyezett területek felszámolása. Ennek itt a legjobb példája a bodrogi tiszai PET-kupa, ahol most vagyunk, ahol 300 ember tisztítja a folyót. Ez egy úgynevezett közösségi clean-up, ennek a módszertanát is elérhetővé tesszük, hogy replikálható legyen. A clean-upoknak van egy másik fajtája, ez a professzionális clean-up, amikor gépeket hívunk segítségül a szennyezés felszámolásában. A PET-kupának a hulladékgyűjtő hajói most is itt vannak, segítik ezt a folyamatot, és ezeknek a tervrajzai is elérhetővé válnak, hogy más folyószennyezések felszámolását is segítsék. És nyilván nagyon fontos az, hogy a folyók úgy is maradjanak, ezért a harmadik pillér a szemléletformálás. Ehhez is a Delia projekt keretein belül elérhetővé teszünk replikálható jó gyakorlatokat, mind protokoll, mind technológiai megoldások szintjén. A RiverSaver platformot azért hoztuk létre, hogy az elmúlt több mint 10 évben felgyülemlett tudományos anyagot, ami a folyótisztítással a birtokunkba került, illetve azt a rengeteg adatot, amit begyűjtöttünk ez idő alatt, megoszthassuk a környező országokkal, a Duna vízgyűjtőjén, illetve akárhol a világon, ahol hasonló folyami hulladék problémával küzdenek. Több kategóriába is lehet keresni, vannak az elméleti anyagaink, ahol a tudásanyagot lehet megszerezni, illetve fizikálisan létrehozott eszköztárunk is van, ami ugyanígy elérhető és akár beszerezhető, akár egy folyami tisztító hajó, vagy egy GPS palack technológia, vagy egy kamerarendszer, amivel a szennyeződést előre lehet jelezni.